A panzió a Balaton északi partján, Badacsony-Tomaj, Badacsony-Örs részén található, közvetlenül a Balatonnal szemben, Badacsony-hegy lábánál. A környék festői szépsége és a pompás kilátás a Badacsony-hegyre szemet és lelket gyönyörködtető sétákra, túrázásra invitál. Érdemes kirándulásokat tenni a történelmi értékekben gazdag Balaton felvidék környékén. A szigligeti, sümegi, nagyvázsonyi várak, a közeli Tihany, a tapolcai tavasbarlang, Keszthely és Veszprém látnivalói és kulturális rendezvényei felejthetetlen élményt nyújtanak. A termálvíz kedvelői élvezhetik a 30 km-re lévő hévízi gyógyfürdő szolgáltatásait. A környék boros gazdái országszerte híresek boraikról és vendéglátói kultúrájukról. A Badacsonyban található borospincék kellemes légkörrel és magas színvonallal várják vendégeiket. A kirándulásokhoz igény esetén képzett, több nyelven beszélő idegenvezetőt biztosítunk. Az impozáns, mégis meghitt hangulatú épületben 11 kényelmesen berendezett szoba és 2 különbejáratú apartman található. A szobákból és a teraszokról gyönyörű kilátás nyílik a nyugalmat sugalló Balatonra és a szemközti Sipos-hegyre. Az épületet körbeölelő teraszok hangulatossá teszik az épületet, és védelmet nyújtanak a nap és az eső ellen, miközben zavartalanul gyönyörködhetünk a kilátásban, és élvezhetjük a friss levegőt. Az emeleti szobákhoz kis konyha, ebédlő tartozik, családias hangulatú reggelik és vacsorák készítéséhez, fogyasztásához. A szobákban kényelmes francia ágyak vannak, legtöbbjükhöz egy egyszemélyes heverő is tartozik. A földszinten 2 apartman található, saját kis konyharésszel. Minden szobában tévé és zuhanyzós fürdőszoba található. A panzió egész területén használható az ingyenes wifi. A lenti tágas ebédlő a hozzátartozó terasszal, étkezések, beszélgetések, baráti összejövetelek, a pihenés helye. Nagyszerűen megfelel csoportos rendezvények lebonyolítására, céges előadások, műhelyek vagy termékbemutatók rendezésére. A szabadban vagy a földszinten található nagy konyhában közösen főzött ebédek, vacsorák, a teraszon vagy az ebédlőben fogyaszthatók. Közvetlenül a panzió fölött található a Folli Arborétum. Az egyedülálló egzotikus fenyők parkját a Badacsonyi Tájvédelmi Körzet részeként 1978-ban fokozottan védetté nyilvánították. A saját csónakot és a közeli ősnádas mögött található horgászstégjeinket minden kedves vendégünk ingyen használhatja.